A programot tanítás és gyakorlás képezte. A diákoknak idén először konzultációra is lehetőségük volt. A szervező szerint egy-egy ilyen típusú oktatásnak bizonyos szempontból nagyobb az effektivitása, mint az iskolában zajló tanításnak, amely egyfajta sztereotípia szerint történik. Minden egyes új találkozás és minden egyes új tapasztalat az önmegvalósításnak egy bizonyos formája. És ezt nem lehet abba hagyni a művészetben. Ugyanúgy nem lehet egy előadóestet, egy hangversenyt egyformán eljátszani. Mindig kell valami belső inspiráció, valami motiváció, mert az ember napról napra változik. A tanárok között volt a szlovákiai származású Tibor Iván, aki a nagyhírű Helsinki Sibelius Akadémián tanít. A diákoknak ezáltal egy másfajta látásmódot tud átadni. Mojou úlohou je, aby študenti začali vnímať samého seba lepšie pri hraní, aby jednoducho sa dokázali vcítiť do svojich pocitov, keď hrajú, a aby vlastne všetko, čo oni robia, všetko, čo im ja vysvetľujem, aby si dokázali oni preniesť do svojich hlav a pochopiť to svojim vlastným jazykom. Takže mojou úlohou učiteľa je tiež ukázať im iné cesty a nechať ich porozmýšľať nad tým a priniesť vlastnú odpoveď. Az 5 napos rendezvény záró koncerttel ért véget a harmonika mesterkurzusnak helyet biztosító Érden panzióban.